Habár korábban raktam már össze helikoptereket a csatornán, ha jól rémlik szám szerint 2-t, azok pici 15-25 centis, 300-350 darabos készletek voltak, egy kis rendőrségi helikopter, valamint a Lego mentőhelikopter. Itt az ideje, hogy egy kicsit komolyabb helikopter modellt is bemutassak nektek, így pont kapóra jött, hogy megkaptam ezt az Airwolf készletet a Let's Do It Yourself-től. Sokatoknak egyébként már ismerős is lehet, mindjárt beszélünk majd róla a doboz design közben. Zoli vagyok, és ez itt az összeraklat. Tartsatok velem! A készlet egy picike kis kompakt dobozban érkezett, aminek a középpontjában az Airwolf állt. Azért is mondtam, hogy sokatoknak ismerős lehet, ugyanis ez a helikopter egy 80-as években játszódó, eléggé felkapott sorozatnak volt a címszereplője. Azt nem tudom, hogy hány év alatt élt meg, én egy részt se láttam belőle, nem is követtem, de azt tudom, hogy többen felismertétek, mikor kitettem a dobozról a képet. Itt van fent a készlet neve, hogy Twin Turbine helikopter, ikerturbinás helikopter, van egy-két plusz feliratunk, Moxage márkajelzés, 16 év felett ajánlott, 1039 darabból áll, Moktournál készítette, tervezte, ugyanis ez eredetileg egy mock készlet, amit licenszeltek, és itt a bal alsó sarokban láthatjuk, hogy a rotor szélessége mindkét irányban 60-60 cm-es lesz majd a helikopternek. Az nem egy pici méret. Nézzük, hogy mi rejlik a dobozában, amit így felfele kell kinyitni. Van egy papírkánk, amin az összerakási útmutatónak van egy szeletkéje. Néha előfordul ilyen, bizonyos készleteknél, főleg mokoknál, hogy esetleg a kész útmutatóba egy-egy hiba becsúszik, és akkor ezt így belepótolják. Hát picit maszek megoldás, de ez van. Mit írnak ide? Igen, köszönöm, hogy megrendelted a készletemet. Igen, fejlesztettünk rajta. Igen, írja, hogy a 292. lépésben az összerakási útmutatóban 2 ilyen kör alakú shaft, az rosszul van jelölve, egy kör alakú és egy kereszt lyukas van helyette, és 2 kör alakú kell. Igen, ez a 2. Tehát valószínűleg az összerakásiban itt a 292. lépésnél az egyiknek kör a közepe, a másiknak pedig kereszt. De legalább javították. Azt mondja, van itt nekünk rotorunk, ez a 2 hosszú elem, van egy picike matricaívünk, becsomagolva, ez nem olyan vészes, jól látom, nagy részt műszerfal elemek. Itt van az összerakási útmutatónk, az érintett összerakási, én már most nagyon kíváncsi vagyok. 292, igen, bizony, láthatjátok, hogy itt bizony egy kör és egy kereszt közepű van, ugye ez a hiba. De legalább javították, és van egy zacsink, hát van ebbe sok kisebb zacsi, baseplate, így hirtelen nem látok rajta számozást. Mokoknál néha nincs számozás, de remélem azért be van számozva. Kiveszek egyet kíváncsiságból. Hát ezen én még most se látok számot. Sajnos. Egy másik esetleg. Légy szíves. Nincs. Hát akkor valószínűleg csak az adott alkatrész típusa szerint vannak ezek csoportosítva. Ez sajnálatos. És nézzük már meg még az összerakási útmutatónkat. Az eleje az tök ugyanaz, mint a doboz eleje, úgyhogy nincs semmi extra rajta. A hátulján pedig Enjoy Building, a Moxage-nek a weboldalát találjuk. Na, kíváncsi voltam, hogy találunk-e a helikopterről valami háttérinfót. Bizony, itt az Airwolf, ami egy Bell 222-es helikopter egyébként, és a regisztrációs száma N3176S. Ez egy modifikált, módosított helikopter. Hát itt elég érdekes, mert azt írja, hogy 3 zacskó van. 1-es, 2-es, 3-as, és így kell haladni. Még le is bontja, láthatjátok, hogy melyik zacskó konkrétan hanyadik oldalig tart. Mindegy, hát meg tudok barátkozni vele. És a következő oldalon kezdődik a második oldalon az összerakás, és egészen tart. 110. oldal a készmodell, 109. oldalon 316.
lépés, ami egy nagyon-nagyon részletes összerakási útmutatót feltételez, ugyanis a 7500 darabos Arkham készletem állt 1220 lépésből. Most ez egy 1000 darabos készlet, és ez meg 316 lépésből állt. Kicsit azért pörgetek benne, hogy lássátok, de ez nagyon-nagyon részletesnek hat. Szinte azt kell mondjam, hogy ez bizony Lego minőségű, így első ránézésre. Én el is kezdem az összerakást, hát majd kijelölök egy-két fázist, azért mindenképpen nézzünk majd meg a helikopterből az összerakás közben, és utána pedig majd jöhet a kész modell együtt. Ne menjetek sehová, főleg, hogyha ti is szerettétek az Airwolf sorozatot. Szép lassan elérek a 100. lépésig, tehát az építés harmadáig, de mielőtt felkerül a pilóta fülke elejére az üvegrész, azért meg akartam nektek mutatni, hogy pontosan hogy is fog kinézni belül. Egyébként ennyit kellett eddig összerakni, és ugye itt a belső rész, 2 pilótás az Airwolf, ide ülhet egy, meg ide ülhet mögé egy, és felmatricázva megkaptunk elég sok műszerfal elemet. Mindjárt meg is fordítom. Tök jó. Hát azért az egyszer egyes csempékre, azokra egy élmény volt ráragasztani a matricát, de szerintem nagyon jól mutat, kellőképpen kidolgozott. A székrész is, úgyhogy nekem tetszik. Az alja jelenleg így néz ki. Ja, és akkor itt árulom el, mert eddig nem árultam el, hogy bizony, ez már az új telefon, a Samsung S22 Ultra, úgyhogy egyben tesztelgetem is itt a fókuszokat, meg egyebeket ennél a videónál, de úgy látom, hogy egész jól szuperál, tök jó lesz ez is. Na, haladok is tovább az építéssel. Nos, hivatalosan itt lenne a 2-es fázis vége, itt fogynának el a 2-es számozású zacskók. Egész szépen néz ki már azért a helikopter. Ebben a részben már volt egy-két bonyodalom, ami miatt nem ajánlanám kezdőknek a készletet, ha bár az elején még simán tudtam volna. Ezekre mindjárt kitérek picit részletesebben. Nézzük már meg először a pilóta fülke részt, meg az orrészt így kívülről. Szerintem nagyon jól mutat, ha bár ugye egy picit új lenyomatosak ezek az elemek, de ezzel teljesen elégedett vagyok. Maga a törzs is jól néz ki, a teteje, ugye majd a felső rotor rész fog ide becsatlakozni. Ha szemből ránézünk, akkor így mutat, ugye ez a 2 kitüremkedés a 2 oldalán, az a rész, ahova majd a gépfegyverek, a fegyverzet kerül, pontosabban majd ide, és itt van a farok rész, a hátsó kis rotorral, ami egészen simán, könnyen forgatható. Na és mivel volt igazából problémám, ha már kitértem a problémákra? Bizony ez a 2 oldalsó rész. Itt vannak olyan elemek, például ez a hátsó rész, valamint ez a rész, amit eléggé nehezen lehet benyomni a helyére. Konkrétan mindkét oldalon, ennél a hátsó szürke résznél, ami valószínűleg valami kivezető nyílás lehet, vagy valami hajtóműszerű nyílás, ezt fel kellett ragasztanom pillanatragasztóval, mert ahol be kellett volna pattintani, lehet, hogy az útmutatóból egy kis képet rakok be róla, oda az Istennek sem pattant be. De ez tényleg így volt mindkét oldalon. Valamint a törzset borító 2 szélső elem közül ez stabilan ül, ez viszont eléggé mozog, és ez könnyen le is pattan a helyéről. De talán mindkét oldalon ezzel a szekcióval bíbelődtem legtöbbet. Viszont az már most látszik, hogy a végeredmény az egész terjedelmes lesz. Hát maga a helikopter is majdnem 40 centi hosszú szerintem, legalábbis hát van 40 centi ránézésre. Még az aljára nézzünk rá. Az alja az nagy részt fehér elemekkel van borítva. Itt igazából semmi probléma nem volt az építéssel. Egyébként magánál a farok résznél sem. A legfájdalmasabb részről meg majdnem elfeledkeztem, ugyanis van ez az típusú elem, és ebből hibás darabok kerültek bele a készletbe, vagyis legalábbis rosszak, mert olyanok kellenének, amelyeknek lyukas a közepe. Ehelyett ilyen teli közepőt kaptunk, mivel a helikopter farok részén ezek a legömbölített elemek ilyeneken ülnek, és ezeknek az aljának és pöcök az bele kellene,
hogy csúszson a közepébe ezeknek az elemeknek. Úgyhogy 6 darabot kellett egyenlőre megcsinálnom, 6-nak a közepét ki kellett fúrnom ahhoz, hogy fel tudjam használni. És mivel pont nem volt úgy kéznél fúró, csak a szál, ezért a szállal kézzel addig piszkáltam, míg át nem sikerült fúrnom. Hát nem mondom, hogy élvezetes volt, ezt a részét azért kihagytam volna. Elkészült az Airwolf, nagyon-nagyon szívesen mondanám, hogy maradéktalanul elégedett vagyok, de amolyan jól indult az építés, utána azért bőven voltak sajnos negatívumok. Úgyhogy annak ellenére, hogy így kiállítási darabként nagyon jól néz ki, összerakása közben azért éri frusztráció az embert bőven. Hogyha 10-es skálán kellene értékelnem, akkor kinézetre 9-es, viszont összerakásra, elemek minőségére, hát nem tudom, 6-os, 7-es. És a 7-es az már egy kicsit jó indulatú. Voltak olyan elemek, amik iszonyatosan lazák voltak, simán szétcsúsztak, és egy-két helyen még pillanatragasztóznom is kellett, azt viszont nagyon-nagyon nem szeretem. Pattanjanak már azok az alkatrészek rendesen egymásba. Laza elemre például tökéletes példa itt ez a kerékrész, aminek vízszintesen kéne megállnia, de az Istennek se áll meg, hanem szépen lebukik. Itt a másik oldalán rendesen vízszintben van a kerék. Kétoldali gépágyúról ne is beszéljünk, mert annak a felhelyezése is kézkínszenvedés volt. Úgy döntöttem, hogy mivel egy elég széles modellről van szó, ezért most nagyon közeliket nem csinálok róla, mert a nagy részét annak már megnéztük. Igazából ami újdonság a készleten, az ugye a felső rotor rész, valamint ugye a borítása és két oldalt a gépágyúk, és elkészült az állvány. A felső rotor rész az egészen kellemesen mozgatható, nem akad, nem nagyon laza, úgyhogy ezzel elégedett vagyok. Azért fogom így közben, mert nagyon-nagyon inog az állványon. Tartja, egy tengely tartja konkrétan, az aljába bele van dugva, de én azért nagyon-nagyon nem lögdösném az asztalt. Az állvány maga az jól néz ki, hát ettől a lecsukló elemtől eltekintve. Ha szembefordítom veletek, hát egy icipicit megdől az állvány miatt, de látjátok a két oldali gépágyú részt. Egyébként ezt a két szekciót az oldaláról akár el is lehet hagyni, hogyha valaki akarja. Teljesen körbe lehet fordítani, egész egyszerűen, látjátok. Hát én mindig óvatosan bánok vele. Így is állhat, de ha nagyon akarjátok, akkor ugye visszafordítjátok, és az orra mutat lefelé. Szerintem így egy picit jobban néz ki. Itt láthatok egy elemet a farkánál, ami fordítva áll, ugyanis ennek a kiszélesített résznek kellene befele néznie, viszont nem fér oda. Tehát hiába próbáltam akárhogy is oda illeszteni, nem fér oda. Ez a felső rész, ez rengeteg egymás hegyére hátára összepakolt elemből áll. Ugye itt van egy kis figyelmeztető fényünk, itt is voltak azért bőven kapcsolódási problémák. Talán a legproblémásabb rész az tényleg ez a szekció volt itt, amire a felső rotor csatlakozik. Az orrész, a törzsrész, a farok, meg maga az állvány is nagy részt az szinte tökéletes, de ez a felső, ez teljesen belerondít az építési élménybe sajnos. A két szélső gépágyúról ne is beszéljünk. Ez a két rész, tessék, amúgy ennyire laza. Hát konkrétan ugye a két gépágyú rész az olyan lazán csatlakozik, látjátok, hogy alig érek hozzá, és már lebukik, és elég könnyen ki is csúsznak. Tudom, ez most nagyon-nagyon kritikus hangvételű lett, mármint itt a kész modell rész. Mint mondtam, összességével egy 6-os 7-est adnék a modellre, viszont ez teljes mértékben az építési élmény miatt van. Ha csak a modellt akarom osztályozni, az megvan a 9-es, de nagyon-nagyon sajnálom, hogy ez így sikerült. Egy picit jobb elem-minőséggel az építési élmény is sokkal jobb lehetne. Olyan igazából, minthogyha olyan 80%-áig jó minőségű elemekkel kellene dolgozni, maradék 20%-ban meg minthogyha nem is ugyanaz a gyártó készítette volna azokat az elemeket. Nem értem. Itt még az elején van egy picike rész, ami ugye itt lemegy, ez a lapos rész. Ennek teljesen érnie kellene az órahegyét, és csak miután utána néztem neten, akkor láttam, hogy az az elem, amiben belepattintjuk, ez a kis karos elem, ebből kettőféle van. Van egy mélyebb, meg egy kicsit alacsonyabb vájatú,
És nem mindegy, hogy melyiket rakjuk oda, hát nekem sikerült pont a rosszat, én ezt utólag vettem észre, így nem tud annyira lehajolni, hogy leérjen, ha már tovább nyomom, akkor lepattan az orráról. De ez az én hibám volt, ez nem tervezési probléma. Ez a kis rotor, ez jól mozog, ugye ezt mondtam korábban is, ezzel nincs probléma. Igazából a mechanikákkal, idézőjelesen mechanikákkal azzal nincs gondom. Összességében azért én örülök neki, hogy összerakhattam a készletet, ki is megy a polcra, ott jól fog kinézni, de mozgatni nem nagyon fogom. Már csak az 1-2-3 lepattanó darab miatt is, meg ha már ez sikerült nagy nehezen rászenvednem a tetejére, akkor véletlenül ki ne ugorjon nekem. Ennyi lett volna már ez a bemutató, remélem, hogy tetszett. Remélem, hogy nem gond, hogy most a készmodell bemutatásakor ezt a nagyon közelit kihagytam, de szerintem egy ekkora modellnél jobban néz ki, hogyha távolabbról vesszük szemügyre. Ha tetszett a bemutató, akkor iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok egy lájkot. A videó leírásában megtaláljátok a készlethez az elérhetőséget. Én egy icike-picikét az árát is sokallom, mert ha jól tudom, $100 körül van. Hát 1069 darabos készlet $100 ha Legóhoz viszonyítom, akkor oké, de tudom, hogy MOK és a MOK készletek azok általában kicsit drágábbak, valamint ugye a minőségbeli problémák miatt. Akit érdekel, az vegye meg. Lehet, hogy kicsit más minőségű darabokat fog kapni, lehet, hogy jobbakat, viszont lehet, hogy érdemes egy kis pillanatragasztót is bekészíteni, ami illúzióromboló tud lenni. Én azért köszönöm szépen a Let's Do It Yourselfnek a készletet. Összerakni attól függetlenül egy élmény volt, mint minden egyebet. Hamarosan érkezem a következő készlettel, valamint össze-vissza folytatódnak a streamek is. Mindenki vigyázzon magára, további szép napot nektek, sziasztok! Ja, hát igen, lehet, hogy feltűnnektek ez a kis kalózos tetkó, vagy hogy valami kosz van a kezemben, nem kosz, gyerek tetkó, víz alapú, de hát akinek kislánya van, annak erre fel kell készülnie.